Vörös Marti Mihály, Zalánfutása első részlet. Hexameter. Régi dicsőségünk hol késel az éj -i homályban? Századok ültenek el, s te alattok mélyen enyésző fénnyel jársz egyedül. Rajtad sűrű fellegek és a bús feledékenység koszorútlan alakja lebegnek. Hol vagyon a kimerész ajakát hadidalnak eresztvén, a riadóvak mélységet fölverje szavával? S késő százak után méltán láttassa vezérlő, párducos árpádot, s hadrontó népe hatalmát. Hol vagyon, ah, ezeren némán fordulnak el, álomöldösi szíveiket, s velük alszik az ősi dicsőség. A tehetetlenkor jött el, puhaságra serényebb gyermekek álltak elő az erősebb jámborapáktól. Engem is a nyugalom napján így évhoz a fényre. Már késő unokát kielőbb a lánykamulandó szépségén fügtem gondatlan gyermeki szemmel, s rajta veszett örömem dalait panaszosra cserélvén, hasztalanul egetésföldet kérlelve betölték. Mégis az ifjúság háborgó napjai múlván biztos erőt érzek kebelemben. Nagyra kelendő képzeletek villannak meg diadalmas ügekről, s a deli álmosról s álmosnak büszke fiáról, párducos árpádról. Ó, hon, meghallasz -e engem, s nagyra törő tehetősbb fiait hallgatnak-e szómra? Megjön az éj, szomorún feketednek az ormok, az élet elnyugszik, s a félföld lesz de engem? Fölver az elmúlt széptetteknek gondja, derengű lelkem előtt lobogós kopják és kardok a céli, szegdelik a levegőt, villog, dörög a hadikörnyék. Látom elől kacagányos apák s heves ifjú leventék, száguldó lovakon mind törnek halni vagy ölni. Zászlódat látom bulcsú, s szeme Mária megindul.